Köszöntöm nézőinket, önök a Pont ma külön kiadását látják. Ha nem is a megszokott módon, de mégiscsak véget ért Magyarországon, így Pécsett is az országgyűlési választások első fordulója. A mostani adatok szerint a városban sehol nem lesz szükség második fordulóra, a részvételi arány mindenhol elég volt az érvényességhez, és a Fidesz-KDNP jelöltjei mindhárom választókerületben megszerezték a voksoknak több mint a felét. A tegnapi választás a Fidesz nagyarányú győzelme alapjaiban változtatja meg a hazai pártrendszert, a hazai politikai életet, de nem csak ez történt tegnap. Az OVB sajátos döntései előtt egy ország állt tanástalanul, a mi választási műsorunk sem a tervezett mederben zajlott le, ezen már nem tudunk változtatni, amúgy vélhetőleg nem is ezen kellene változtatni, hanem azon a rendszeren, azon a döntési mechanizmuson, ami miatt tegnap este egyszerre volt is kampánycsend, meg nem is, és volt olyan szavazó, aki éjjel egy óra után 7 órás várakozást követően tudta leadni a voksát. A végeredményen persze ez nem változtat, de az esetről még biztosan sokáig szó esik. Mi viszont nem csak erről beszélgetünk, majd mai vendégemmel, Pávol Zsolttal, a Pécs polgármesterével. Tartsanak velünk! Köszöntöm a stúdióban Pávol Zsoltot, Pécsváros polgármesterét. Köszönöm szépen, hogy eljött hozzánk. Tisztelettel köszöntök én is mindenkit. És az első szavunkra gratuláció, természetesen gratulálunk a választáson elért eredményekhez. Hát köszönöm szépen, ugye nekem ilyenkor egy sajátos helyzetben kell értékelnem a választásokat, mert egyrészt polgármesterként próbálok ugye a napi politikán egy picit felülemelkedve, kicsit távolságtartó módon reagálni az ügyekre, de ugyanakkor, mint Fidesz által megválasztott polgármester, nyilván van véleményem és van érzelem is bennem, nem is kismértékben. Örülök ennek az eredménynek, nem csak a számszerű sikerek miatt, ami ugye mind a három körzetben az első fordulós győzelmet jelenti a Fidesz-KDNP jelöltjei számára, hanem azért is, mert Pécs újra bizonyította azt, hogy felelősen képes tudni, gondolkodni, kalkulálni, hogyha helyzet úgy hozza, hiszen most egy olyan változásra szavaztak a pécsek, amit tulajdonképpen már ezelőtt egy szűk évvel a májusi polgármester választáson is némileg előrevetítettek, és azt hiszem, hogy ebben az eredmény benne van az elmúlt egy évnek is a munkája, tevékenység eredménye, hogyha voltak ilyenek. Mik lehettek azok a kulcsszavak, azok a vezérüzenetek, vagy azok az alapvető lelki, vagy gondolkodásbeli motivumok, amik eldöntötték, hogy a polgárok többsége hova tegye, hova húzza be az X-et? Nyilvánvaló, egy ilyen választásnál nagyon nagy húzóereje van, túlnyomó módon egyébként, döntő módon is fogalmazhatnék annak, hogy milyen országos tendenciák vannak. Az elmúlt 4 választás 90 óta ezt fényesen igazolta, tehát országos tendenciákkal helyben nem lehet szembe menni. Ha lehet, de akkor nekünk nincs sok értelme. Itt az történt tényleg, hogy ezt a tendenciát éreztük mi is Pécsett, ezt a nagyon nagy igényt a változásra. És az, hogy egyébként ez mennyire sikerült a jelölteknek a kommunikáció során, hogy ezt érzékeltessék a pécsi választókkal, itt lehetett volna esetleg eltérés, hogy most országos átlaghoz képest jobban szerepelnek a jelöltek, vagy rosszabbul. Azonban egy dolgot mindenképpen ki kell mondani, ez a következő. A korábbi választások során 4 alkalommal, 90-től 94, 98, 2002, 2006, tehát ez már 5 választás, nem is 4 során, egyetlen egy esetben tudott Fidesz jelölt egyéni mandátumot szerezni 98-ban, Mikes Éva révén. Soha előtte, soha azóta nem sikerült tegnapi napig ez. Tehát ennek a fényében a 3 győzelem, a 3 első körös győzelem, azt kell mondani, hogy egy kiugró és egy igazából nem is remélt siker. Titokban bíztunk abban, hogy egy esetleg 2 körzetben lehet első körös győzelem. De az, hogy mind a 3 jelöltünk ilyen módon véged, ez tényleg példátlan, és köszönet a pécsieknek ezért a nagyon nagy fokú bizalomért. Ez nagy felelősség, nagy bizalom is egyúttal, de én remélem, hogy jelöltek ettől, ahogy szokták, hogy nem fognak elszállni, és maradnak azok a józan belátó politikusok, akik eddig is voltak a ténykedésük során, így ismerhettük meg őket. Kicsit aggódhattunk, vagy aggódhattunk volna Kertvárosért, mert ugye, hogyha egy jelölt nem szerzi meg a leadott szavazatok 50% plusz egy arányát, vagy egy részét, akkor az a jelöltekről szól ez a történet. Ha viszont az fordul elő, hogy nem mennek el 50%-nyian szavazni, akkor az viszont azt jelenti, hogy a polgárok magukról állítanak ki bizonyítványt. Úgy tűnik, hogy,
hogy ez most jól sikerült ez a bizonyítvány. Az előző tapasztalatok ugye az időközi választáson Kertvárosban jóval alacsonyabb részvételt mutattak. Igen, a részvétel ügyéről még egy mondatot akkor, mielőtt erre a felvetésre válaszolnék. Majdnem 63% volt a részvétel arány a városban, jóval több, mint a megye többi területén egyébként. Ez országos hátrány egy picit alacsonyabb, de azt hiszem, hogy a nagyvárosok tekintetében mi a középmezőnyben vagyunk. Ez jelzi, hogy azért Pécsre tudatosan gondolkodnak a politikáról. Ami Kertvárost illeti, egy csepp agály bennem is volt, de őszintén szólva én nem lepődtem volna meg, hogyha ez nem így alakult, tehát nem ennyien mennek el, mert tényleg minden tiszteletem a kertvárosi polgároké, hogy a folyamatos kampányban még volt annyi energia bennük, hogy elmentek erre a mostani szavazásra. Nyilván ugye azért egy országos választás mindig jobban megmozgatja a közvéleményt, nagyobb érdeklődés generál az ügy iránt, a választás iránt, mint egyébként egy időközi, csak egy helyben lezajló választás. Ennek volt oka mármint az országos irányoknak, tendenciának az, hogy Kertvárosban is jó részvétel volt, és tényleg egy magabiztos győzelem született. Igen, meg hát azt is mondták, hogy végülis a hármas választókerület volt az, aki az elmúlt időszakban legtöbbet kellett, hogy menjen szavazni. Mert így van, pont erre utaltam, hiszen ugye azért ne felejtsük el, hogy eleve Pécs sajátos helyzetben volt, hiszen volt egy polgármester választás, rá egy hónapról volt az európai parlamenti választás tavaly, és jött ugye Tóler László betöltetlen mandátuma okán az időközi választás több menetben. Hát ez eléggé emberpróbáló volt mind a jelölteknek, mind a választóknak szerintem. Amikor lezajlott a pécsi polgármester választás, ahol nyerte meg a posztot, akkor is már voltak olyan elemzők, akik azt mondták, hogy ez a pécsi polgármester választás eredménye kifoghatni nem csak a további pécsi életre, de az egész magyar politikai életre, az országgyűlési választások eredményére is. Most ismerve az eredményeket, igazat adhatunk ezeknek az elemzőknek? Tehát benne lehet az országos eredményekben az is, hogy egy picit Pécs most megelőzte az országos tendenciát? Az, hogy Pécs okozta, vagy kiváltotta volna ezt a mostani eredményt egy ezelőtt 10 hónappal, 11 hónappal történt választás során, ez véletlenül nem igaz. Tehát aki ezt gondol, vagy állít, az minden bizony a nagy túlzásba esik. Azonban olyan szempontból ez egy érdekes előzménye volt a mai választásnak, a mostaninak, tehát tegnap lezajlott első fordulónak, a pécsi polgármester választás, hogy valóban nagy téttel bíró vagy komoly választás az volt az első azután, hogy ugye az új kormány elkezdte a működését 2006-ban, összedi beszéd, önkormányzati választások jöttek, stb. Tehát onnantól fogva volt egy időnként nyíltan, időnként a felszín alatt érzékelhető vagy kitapintató feszültség a társadalomban, ezt nyugodtan fogalmazhatom így, és ennek egyfajta hivatalos vagy nagy téttel bíró lecsapódása vagy megnyilvánulási lehetőség az a pécsi polgármester választás kapcsán jelentkezhetett vagy jelentkezett. És ezért történt az, hogy ezt mindenki egyfajta hát kvázi laboratóriumnak tekintett, hogy ebben a kísérleti helyzetben, ami Pécset kialakult, előállt, mi történik, és akkor ebből próbáltak különböző, hát hogy mondjam, rövid vagy hosszabb távú konzekvenciákat levonni. Én úgy ítélem meg, bár nyilván érintettként erről nehéz nekem beszélni, de hogy mégiscsak talán ennek volt egy olyan fajta hatása, hogy egy olyan városban az MSZP-nek nagyon komoly hagyományai voltak, és vannak is szerintem még most is, a baloldali értékeknek van egy nagyon komoly kultusza. Egy ilyen városban sikerült ezt az eredményt elérni, ez mindenképpen azt mutatta, hogy ledőltek a tabuk, ledőltek azok a öröknek, vagy nagyon hosszúnak tekintett állítások, igazságok, vélelmek, hogy itt ugye vannak bevástyázott, bebetonozott helyzetek, amiket nem lehet megváltoztatni. Ezek adottságok, ezek így maradnak nagyon sokáig örökre, vagy nem tudom, nagyon hosszú évtizedekre. Pécset ugye volt egy ilyen előfeltételezés, hogy ebben a városban ugye kis Moszkvának is szokták időnként becézni, a baloldalnak olyan ereje van, amit nem lehet megtörni. De lehet, ezért alakult így, nem? Tehát itt akkor nagyobb volt a csalódottság, mint ott, ahol nem voltak ilyen. Nincs kizárva, és tulajdonképpen ezt a tabut döntött el a polgármester választás ezelőtt 11 hónappal, és nyilván innentől ugye kiderült az, hogy nincsenek ilyen bevetetlen várak, nincsenek el nem foglalható pozíciók. Pécsett ez most így történt.
Polgármester úr mit szól ehhez a, nem akarnám minősíteni, mondjuk a legenyhébb kifejezéssel, lehetetlen helyzethez, amit itt az Országos Választási Bizottság produkált tegnap este? Hát ez nagyon szomorú dolog, mint minden szempontból. Én azért vagyok egyébként indulatos, vagy talán dühös is, ha lehet így szólnom, mert a választás 4 évenként van, tehát nem egy mindennapos eseménye a magyar közéletnek. A választás még azokat is esetleg magával ragadja, vagy a figyelmet oda irányítja, akik egyébként nem foglalkoznak a politikával minden nap, minden héten betevő falatként. És ennek van egy rituália, van egy kialakult menetrendje, hogy az ember ugye a tévé elé fogja a sörét, vagy nem tudom, elrágcsálja a kekszet, és közben nézi a választási műsort. 7 órakor urnazárás, jönnek az elemzők, exit pollok, mi történt, mi várható, aztán jönnek a különböző részeredmények, és az ember ugye ezt egy folyamatként éli át, hogy mind a foci meccsen, hogy persze a végeredmény számít, de most mindegy, hogy a végeredményt másnap az újságban olvasom, mert végigélvezem a mérkőzést, látom ki lövébe a gólt, és hogy hagyják ki a helyzeteket, és a többi. Na most ettől az élménytől fosztott meg bennünket ostoba döntés, és akinek lett volna oka örülni, az nem tudott igazából felültenül örülni, akinek pedig volt oka bánatra vagy szomorúságra, az megint szintén egy alkalom a csőstől kapta nyakába, hogy na most mindenhol ugye sikerült neki kikapnia. Szóval ez nem volt egy fair dolog így, és igazából mindenkinek elvett a kedvét, minden választási szereplőnek, meg azt hiszem az egész országnak. És azért nem értem, mert erre a helyzetre, hogy ilyen helyzet előállhat, időben figyelmeztettek mindenkit, akit illet. Jegyzőasszony, a mi esetünket, mondjam, pécsi helyzetet, nekem már ezelőtt fél évvel jelezte, hogy ilyen helyzetben bizony lehet, hogy gondok lesznek, vagy lehetnek. És jelezte. És jelezte, így van, a OBV felé pontosan. Semmi reakció nem történt erre. De ostoba, butta, doktrinál szabály. A szándék nyilván jó volt, szűkíteni akarták a taktikázás, vagy netán a dupla választás lehetőséget, hogy valaki egyszer szavazzon, ezt nyilván ki kell zárni. De ilyen butta, ilyen primitív módon ezt megoldani nem lehet. És sajnos előállt az a helyzet, hogy egy picivel nagyobb volt az érdeklődés, mint amire számítottak, tehát sokan jöttek. Pécset különösen rossz volt a helyzet abból a szempontból, hogy ugye itt zajlott a bizonyos Fringe Fesztivál. Nagyon sok fiatal jött a városba, szereplők, színészek, amatőr szereplők és a többi. Az ország minden pontjáról, Budapestről és különböző más területekről, akik ugye fiatal felnőttként már élni akartak a szavazási lehetőségre, voltak, ez volt az első szavazása. Hát igen. És egy ilyen élménnyel terheltem. Reméljük, hogy nem Pécsről visz az a jelenlegeket, hát igen. Ez az én Pécsről szól. Emiatt ugye Pécset szavaztak ezek a fiatalok, mert ezek a túlnyomó többsége fiatal volt egyébként, tehát 20-30 éveibe járó fiatal. Akik bizony ott álltak hosszú órákat, és ha már itt ez a dolog szóba került, akkor hadd fejezem ki a külön köszönetemet minden szavazónak, aki a demokrácia ünnepét, ha lehet így szólnom, a szavazatával megtisztelte, de akik viszont ezt a procedúrát végigvitték, és ezt a tortúrát végig szenvedték, nekik külön köszönet, hogy ezt megtették, és alkalmazkodtak ez a reménytelen helyzethez. Tényleg volt, aki 4-5 órát állt sorba a Kossuth téri irodánál, hogy be tudjon menni egy szavazat miatt. Mert ezt a jogászok nyilván értelmezni fogják, hogy mi történt itt. Nekünk ez nem is feladatunk, meg ne is erről szóljon ez a műsor, de hát egyrészt már furcsa volt az a döntés, hogy meghosszabbítják a kampánycsendet, tehát ez már egy vitatható kérdés, hiszen törvényben szabályozott. Utána pedig, hogy még miközben szavaznak, mégiscsak azt mondjuk, hogy akkor most már lehet eredményeket hozni. Hát hogyha ön a foci meccset mondja, ez körülbelül olyan, mint a kiküldik a két csapatot, és azt mondják, az első 45 percben semmiképpen ne rúgjatok gólt. A második 45 percben lehetnek helyzetek, de ott se legyen gól, majd a végén eldöntjük 11-esekkel. Tehát így aztán semmi értelme végignézni az egész meccset, és a játék szépsége része. No, hát ez egy remek hasonlat volt, de sajnos nem oldja meg a problémát. Az imént arról beszéltünk, hogy lehetette kihatással a polgármester választás eredménye. Egyfajta mintaként szolgálhatott-e az országgyűlési választásokra? Túl sok értelme megfordítani ezt a kérdést nincsen. Ugye, mert akkor úgy szólna a kérdés, hogy kihat-e ez a mostani eredmény, az országgyűlési választások eredménye, majd a helyhatósági választások eredményére is. Azért nincs értelme, mert az előző országgyűlési választásokat követően is, ahol ugye baloldali többségű parlament alakult, az önkormányzatok túlnyomó többsége viszont jobboldali volt. Tehát ez most is borítékolható, ez nem. Erről nehéz jóslásokból bocsátkozni, mert
mind a két helyzetre van példa. Arra is van példa, hogy a kormány teljesítménye miatt az őszi választásra megfordult a szimpátia, a pártszimpátia, és ellenzéki települések lettek túlnyomó részt megválasztva, ellenzéki vezetés alatti települések kerültek többségbe. És arra is van példa, hogy a kormány teljesítmény nem hatott ilyen módon a helyi választásra, tehát maradt nagyjából az a tendencia, amit az országos választás előrevetített. Nyilvánvaló, hogy itt nehéz megint csak jósolni. Én remélem, hogy a kormányzati teljesítmény nem lesz olyan hatással, hogy ez elriassza a mostani kormány többségtől a helyi választás során a szavazókat. Én remélem, hogy azt, amit tulajdonképpen Pécset kicsiben már megpróbáltunk tenni, tehát egy nagyon határozott és tiszta politikát végigvinni, és ennek az alapjait letenni, ez a kormány szinten is megvalósul, és ilyen módon akkor a földcsuszamásszerű fordulat nem fog bekövetkezni az őszi választások során. Azért csak erőltetem én ezt a gondolatot, mert ugyanek pécsiként nekem ez tetszik. Arra utalok, amit Orbán Viktor elnök úr, amikor itt volt, úgy fogalmazott, hogy Pécs reményvárosa volt, de most már ennél előrébb vagyunk annál, hogy a reményvárosa legyen, ez egy beteljesült remény, és egyfajta mintát adott egy másfajta politizálásra. Azért ez önt, mint a városvezetőjét, ha ő nem is mondják ide, biztos büszkeséggel tölti el. Hát ha már így szóba került, akkor persze kimondom, nagyon büszke vagyok erre a minősítésre, amit elnök úr itt Pécsett egyébként, tehát autentikus helyszínen, nem messziről, nem helyből üzente ezt a üzenetét. Tényleg őszintén mondom, hogy semmifajta ilyen szándékom nem volt. Most sincsen nekem példát, hogy mintát kell adnom. Egész egyszerűen én azt láttam, hogy vannak olyan meggyökerezett, beporosodott sablonok, eljárások, technikák, amiknek a továbbélése teljesen indokolatlan. Leginkább azt tartom fontosnak, hogy abban kell váltanunk, és ebben talán tudtunk előrelépni Pécset, hogy a pécsiek érdekeit kell mindenek felett tekinteni, hiszen ők a választók, az ő érdekükben vannak a politikusok, akik jó-rosszul, de teszik a dolgukat. És hogyha a politikus, akit megválasztott a választóközönség, a pécsi polgár, nevezzük így, ilyen helyzetbe jut, hogy képviseleti a pécsieket, egy részüket, vagy akár az egész várost, mint polgármester, képviselőként nyilván egy kisebb csoportot, akkor szerintem az kutya kötelessége a megválasztott politikusnak, hogy azt az érdekkört, azt az érdeket, amit a pécsiek képviselnek, nekinek is reprezentálnia kell. Sajnos az elmúlt években nem mindig ezt láttuk, tehát az egy nagyon cinikus és arrogáns példa volt, mert egy példát mégiscsak el kell mondjak, hogy érezzék a nézők, hogy mire gondolok, hogy van egy nyilvánvalóan ellenszenve, nyilvánvaló létező ellenkedés egy lokátor megépítésével szemben, és a politikusok pedig azt képviselik, hogy igenis legyen lokátor. Ez egy képtelenség, ezt nem lehet csinálni. Tehát olyan érdek ellentét alakult ki ebben az ügyben, amelyben egyébként oda is veszhet a MSZP-nek a pozitív megítélése. Egy szóval a lényeg tehát az, hogy szerintem úgy lehet jó politikát csinálni, kicsit csúnyán mondom ezt magyartalanul, de mégiscsak ezt mondom, amely alapvetően arról szól, hogy az itt élők érdekeit hogyan képviseljük. Hogyha ezt nagyban sikerül megvalósítani, tehát az új kormányzat érzékeli, tapasztalja, hogy milyen szándékai vannak a magyar lakosságnak, bárhol él az illető magyar állampolgár, egyfajta közös érdek van, akkor ezt próbálják teljesíteni. Nyilván minden igényt nem lehet kielégíteni, nem lehet mindenfajta elvárást teljesíteni, és lesznek olyanok, akik ezt adott esetben veszteségként élik meg, vagy hátrányként élik át. De szerintem vannak olyan, mondjam így, szimbolikus döntések, amelyeknek a megtétele, meghozatala ezt az erősítést, ezt a közösségépítést pozitívan járja át, egyfajta imás, kohézió teremtő erővel rendelkezik, tehát szerintem ez egy fontos dolog. Pécset mi ezt próbáltuk meg, remélem, hogy a próbálkozásainkat siker koronázza, nyilván ennek a mércéje és a valós, hogy mondjam, megítélése akkor lesz, amikor nem sokára, egy fél év múlva lesznek a helyi választások, októberben minden bizonnyal. Én, mint polgármester szeretnék újra ringbe szállni, remélem, hogy
nem lesz ennek akadálya. Én a magam részéről így készülök egyébként, és remélem, hogy azt a politikát, amit polgármesterként próbáltam folytatni, azt most már egy egész cikluson keresztül, nem csak tört ciklusban tudom majd tovább vinni. Nem pécsi történet tipikusan, hanem magyarországi történet, de Pécset is érezteti a hatását, majd valószínűleg fél év múlva is a szélső jobbnak a megerősödése. Milyen válaszok lehetnek akár országosan, akár itt Pécset arra, hogyha mondjuk a pécsi közlésben beülnek a jobbikosok? Ami önmagában véve természetesen nem probléma. Szerintem ez nem Pécset, ez nem olyan probléma, mint esetleg más olyan. Hogyha megnézzük a tegnapi eredményeket, azt láthatjuk, hogy a Jobbik harmadik helyen van ugyan a párt sorrendben, de a város esetében nagyon szorosan ott van nyomában a Lehet más a politika, amelyik nagyon jó szerepelt a jelöltjén, nagyon kiváló eredményt értek el. Meglepő módon egyébként szerintem, én nem vártam tőlük ekkora eredményt. Ez jelzi azt, hogy azért a Jobbiknak is a megítélése, hogy korábban is ez látható volt az uniós választáson egy évvel ezelőtt, nem olyan erős, nem olyan szilárd, mint más megyékben, más régiókban. A Dunántúlon egyébként sem volt turizmus a Jobbik eddig sem, most sem tudott túlélni az árnyékán, tehát amíg Kelet-Magyarországon vagy a közép-alföldi térségben vagy Pest megyében is akár komoly eredményeket tudott elérni a Jobbik. Több helyen megverte a MSZP-t, tehát második erőként jött ki ebből a tegnapi választási fordulóból. Ugyanakkor pedig a Dunántúlon és Baranya megyében és Pécsett ez nem történt meg. Tehát én nem várok áttörést ilyen tekintetben a Jobbiktól, továbbra sem Pécsett ebben a térségben. Nyilván lesznek képviselők a pécsi közgyűlésben, nyilván lesznek olyan lehetőségei, amikkel korábban nem tudtak én, hiszen nem volt tagja a pécsi megyővárosi közgyűlésnek, de azt hiszem, hogy ez összességében nem fogja befolyásolni a mi tevékenységünket. Mi nem készülünk koalíciós együttműködésre a Jobbikkal, hanem mi továbbra is a Fidesz-KDNP szövetség nevében fogunk szerepelni. Illetőleg nyilván számítunk, hogy eddig is számítottunk az Összefogás Pécs civil frakció szerepére és erősségeire, jelöltjeire, hiszen ők bizonyították, hogy nagyon komoly értékei a polgári együttműködésnek. Polgármester úr, köszönöm szépen a beszélgetést. Kedves nézőink, hírekkel továbbra is rendszeresen jelentkezünk. Írjanak nekünk, vagy hívjanak minket az ismert elérhetőségeken, és ne feledjék, tudósításainkat, riportjainkat megtekinthetik a www.pechtv.hu honlapon. Köszönöm a figyelmüket, viszontlátásra mindenkinek.